van. Sajnos az én kisfiam olyan beteg, egy falat nem megy le a torkán. Csak egy kis kukoricalepényt tenne meg. És sajnos elfogyott az utolsó szem kukoricám is. És nektek sincs már egy szem kukoricám sem. Már mindeneknek. Kedves szomszéd uram, csak egy szem kukoricát adjon kölcsön. A jövő évi termésből duplán visszaadom. Tudom, ismerem én az ilyet. Ma egy, holnap kettő. Holnap után már az egészet akarják. Mindenki tudja, hogy nekem van a legnagyobb üzletem ebben a kerekedőn, de kukoricám az már egyszer sincsen. Különben is nem vagyok. Patikus! Jöttem szürkén, megtetőkészek, osztogassam szét a vagyonomat. Elmegyek. Nem vagyok itthon. Igazán nagy kár. Szolgálatára, kedves kisok! Az ötte volna, hogy a hétvégén már rendeznek a borókapokor mellett. Remélem, erre is számíthatunk. Önviságos, én ki nem hagynám ezt a remetúlátságot. Akkor nagyon örülök. Jut eszembe, ha nem nagy kérés, volna szíves néhány számbabonát adományozni az ünnepi ártatoknak is. És egy csoda, még hogy én adományozza? Előre figyelmeztettem, hogy maga a virágos mező legsugorúbb pörcsögel. Most aztán személyesen is megközönthettem róla. Tényleg még a tisztáson jó szívű hölcsögök, majd hozzád fordulok. Csak menjen. De ő nem tudja, hogy az a hölcsög, amelyik így adott, nem hölcsög, hanem egy nagy szavár. Kedves egérnéne, az a kamillás borogatás csodát tett. A kisfiam meggyógyult, olyan virgoncadott, hogy nem tudok vele mit kezdeni. Olyan kedves, hogy segíthettem. Jaj, te szegény madár, történt a száj